Merkel Ferenc híres kórus betétjét az opera Férfi Kara énekli a Hunyadi László próbáján. Vezényel a főzeneigazgató, igyekszik átadni az énekművészeknek, milyen zenei hatások is járultak hozzá Erkel Ferenc stílusához. Ő kifejezetten, tehát dokumentáltan azt mondta, hogy ő szeretne egy olyan operát írni, amelyeket nap-nap után dirigál, látja, hogy a közönség szereti őket, de magyar nyelven. Dani és a pap bejönnek, onnan menjünk. Az ősváltozatból készülő előadáson egy átirat hatásait és egyben a zeneszerzőről kialakult képet próbálja meg más színben feltüntetni a rendező Ókovács Szilveszter. Hogy a testünkkel védelmet. 80 éven át ment az átirat, és más volt a szöveg, és más volt a zene. De nem nagyon, csak pont annyira, hogy beugorjon mindig az, amit régen énekeltél. A főzeneigazgató is elismeri, hogy az ősváltozat nem túl ismert. Utoljára majdnem 90 éve játszották, inkább a 30-as években átdolgozott Radnai Nádasdi Oláh változat ismerős. Én is, mint bármelyikünk, én ezen nőttem föl, tehát én nem is tudtam, őszintén bevallom, nem tudtam róla, hogy egyébként ez nem az a Hunyadi, ami, mert azt látott, hogy Erkel Hunyadi, Erkel Bánkbán, és mindenki ezt nézte meg. Ha kitették volna, zárójelben mondom, és őszintén, Erkel, Radnai, stb. Tehát az átdolgozók mellett egyébként ott volt az Erkel az alapja, de egyébként ez nem az a Hunyadi, ez nem az a Bánkbán, amit az Erkel megírt, akkor azt hiszem, hogy egy picit jobb lett volna a helyzet. És jobb lett volna most is a helyzetünk, amikor mi nekünk magyaráznunk kell, hogy miért azt akarjuk és hogyan előadni, amit egyébként Erkel maga megírt. Hogy senkinek azért ma, vagy kevésbé jut eszébe, hogy egy Mozart operát teljesen fölforgasson, egy Puccini operát, amely olaszsága nem igazán 100%-osan fedi a mai olaszságot, de senkinek nem jut eszébe, hogy ennek új szöveget varázsoljon. Érdekes módon. Igen, kedves magyarjaim is mert... Csak mi gondoljuk azt, hogy a szerencsétlen Hunyadi meg Bánk, úgy, ahogy ezt Erkel megírta nekünk, valamiért nem alkalmas arra, hogy mi ezt befogadjuk. És ez számomra ez itt a probléma. Az opera az 1935-ös felújítása alkalmával jelentősen megváltozott. A zenét Radnai Miklós, a dramaturgiai és a szcenikai megoldásokat Oláh Gusztáv és Nádasdy Kálmán dolgozta át. De Gabi olyan szép énekel, ritka alkalom, hogy így lehet hallgatni. A mű 1844. január 27-én bemutatott ősváltozatára épülő rendezésbe most visszakerülnek olyan részek, amelyeket az átdolgozás során kihúztak, és a tapasztalt énekművészek ötletei is hozzájárulnak a régi új mű előadásának sikeréhez. Egész egyszerűen ezek a mi kiválasztott énekművészeink, mindegyik a fakjában top színvonalat képviselő. Oda is figyeltünk erre nyilván, de azért ez az ő dicsőségük, hogy ilyen nagyszerűek, hogy ők elképzelhetetlen sokat tudnak hozzáadni ehhez. Tehát bennük is, ők is dolgoznak a szereppel, gondolnak róla valamit, mivel érzékeljük egymás problémáit, vagy éppen ötlettel teli állapotát, ezért mindig fognak segíteni. Hogy ez valóban egy adok-kapok, tehát attól a rendező, a mindenkori rendező, ha csak nem valami egészen régi módon képzeli el a magáit és utasításokat osztogat, attól nem kevesebb, hogy föl tudja ébreszteni a művészeiben ezt a koproduceri vagy társalkotói együttműködést. Ide fognak hozni egy palástot, a palást után kéne a könyvet rádobni arra a futószőnyegre. Ez Ókovács Szilveszter első rendezése, második próbája, ki tudja hányadik önreflexiója, most éppen rendezőként és nem főigazgatóként. Teljesen elfelejtettem, tehát azon kaptam magam tegnap reggel, mit tudom én, 10 óra 15-kor, hogy egy kardot cipelve megyek előttük. Kérlek, az érzetünk meglegyen, hogy ez nektek szól.
Tudod, ez fura is, mert én, hát az énekkar minden tagját talán nem, mert azért sokan vannak meg, van a egész fiatalok közöttük, de az énekesekre még majdnem most is igaz, hogy ezt a sok énekest, ezt én mind vagy, mint kollégámat énekeltünk együtt, vagy a tanáraim voltak, vagy volt, akit tanítottam, velem járt, alattam járt. Tehát én kvázi belülről vagyok. Hiába nem voltam itt énekesként állásban, de mégis úgy érzem a közeg miatt, hogy én belülről vagyok, tehát ez nem okoz akkora problémát, mint esetleg egy igazi öltönyös menedzsernek jelentene. Tehát engem ne így nézzetek, ez nem én vagyok. Az alkotók a mű keletkezésének idején divatos megoldásokat, annak eredeti állapotát, a szerző eredeti szándékait igyekeznek a nézők elé tárni. Fejünk ígérte ebben Brankovicsnak! Minden opera úgy kezdődött, hogy a nyitó jelenet általában a kórustétel és utána egy középszereplő áriája elmeséli nekünk, hogy hol vagyunk, melyik korban, mi az alap dráma szituáció. A nyitó kórus és Mátyás áriája pontosan ezt a célt szolgálja ebben az operában. Ez a Nádasdék átdolgozásban totálisan eltűnt. Okot hívásodoknak, megmondja testvérem László! Plázba hoz, hogy most felfedezünk valamit, amiről azt szoktuk állítani, hogy ismerjük. Tehát Erkel Ferenc, olyan, mint Kodály vagy Bartok. Hát ez a milyen? Hát is, de ez nem igaz. Nem igaz. Valójában átiratokat játszogattunk. És az át hétenna és megtorlani kísérti a hazát. És a nyitó ária, nyitó férfikkel után van egy nyitó ária, amelyet Mátyás énekel. Itt nálunk a kiváló Balga Gabriella hangján szólal meg. És ennek az áriának az előképeit mindenki ismeri, helyesen az átiratait, mert ezek Gala Mária áriája volt az egyik része, és aztán egy kis duett volt a másik része, a strettája. Ez most visszaalakul Mátyás áriává, tehát ilyen értékben új, és én direkt úgy is szeretném, hogy azt figyeljük meg jól, egyrészt remekül el lesz énekelve, másfelől pedig ez most a helyén van, tehát nem fogjuk agyon mozogni, hanem ezt a közönség igenis most vegye észre és építse be a tudatalattiába, hogy ez itt van, ennek itt a helye. Az átiratot korábban már begyakorolt művészek újra kell tanulják az eredeti szöveget, hogy a márciusi előadásokon a megszokottnál gazdagabban adhassák át Erkel Ferenc Hunyadi Lászlójának ősváltozatát az Andrássy úti operaházban. Most elővesszük Erkel eredeti partitúráját, és kénytelenek a szöveget egy csomó helyen átírva megtanulni, visszaírva, illetve vannak olyan bővítmények is, meg vannak olyan létező fordulatok visszaalakítása is, tehát tényleg az olyan, mint hogy azt mondanám, hogy jó napot kívánok, és most kívánok napot jó. Így kéne köszönni, és hát ez azért reflexesen nehéz. Tehát így, ha figyelek rá, megoldom. De amikor elvisz a játék heve, akkor visszajönnek, mondom, a kötődött régi megoldások, és az most nem lesz ide jó. Kevesebbet nem, többet viszont igen kap az ember. Egy teljesebb képet egy 1800 évek elején készült olyan műből, amely megpróbálta korának összes zenei hatását a lehetőség szerint elintárni.